Na most már megvan a megfelelő öltözet, indulhatok edzeni. One hour later. Hát végeztünk. Kiköptem a lelkem. Voltatok már olyan kínos szituációban, amikor legszívesebben elsüllyedtettek volna a föld alá? Írjátok meg nekem kommentben, hogyha volt ilyen szituáció. V-felülést csináltunk. Szóval V-felülés volt, és hát tegnap karfiol levest ettem. Én nem tudom, hogy még maradt-e belőle a tegnapról. Tudjátok, a gázok azért működnek, és hát kicsúsztant egy kis galambocska. Igen, és ez most egy igazi kínos szituáció volt. Nagyon kis cuki. Hál' Istennek fújt a szél. Jó. És megyek haza tusolni, mert szakad rólam a víz. Nagyon meleg van ma, ma fog tetőzni a hőmérséklet. Körülbelül 37 fokot jósoltak mára. Itthon nincsen áramunk, úgyhogy nem tudok dolgozni se, úgyhogy a mai nap az ilyen tinglitanglis lógós lesz. Ma van a legmelegebb nap az évben. Ebben a nagy hőségben nagyon fontos a folyadékpótlás. Na most tudjuk, hogy beugrunk a boltba, leveszünk a hűtőből, a hűtőpolcáról egy jó hideg akármit, kupak, kicsavar, megiszod. Ez idáig tiszta sor. De mi a helyzet az ilyen kupakokkal? Ezeket hogy bontod fel? Vannak ezek a jó bevált trükkök, amikor oda megyek valahogy, akkor ráütök, és akkor letörik az üveg szája, meg minden baja van a mindennek, és nem tudod meginni normálisan, mert félsz, hogy le fogod nyelni az üvegszilánkot is, ami beletört. Ilyenkor tök hasznos tud lenni egy olyan eszköz, amit csak előkapsz, és ki tudod bontani. Most kulcstartón is vannak ilyen csőrnyitók, de szerintem a legtutibb eszköz a papucsod. Most megmutatom nektek, hogy hogy kell papucsra felbontani egy ilyen kupakos vizet, vagy üdítőt, vagy igazából sört, vagy bármit. Itt egy papucs. Teljesen átlagos papucs, igaz? Nincs semmi különleges benne. Már ihatod is a vizet. Egészségetek! Lassan végére érünk az év legmelegebb napján, ez legalábbis az eddigi legmelegebb napjáról beszélünk. Olyan durván meleg van, hogy az ember kilép az ajtón, és körülbelül így 100 000 fokban. A mai nap, mivel itthon nem volt áram, mert valami vezetéket szereltek itt az utcába, reggel 7:30 körül így minden bekapcsolva, számítógép, meg mindenféle elektronikai eszköz, egyszer csak így pszuf, kész, vége, nincs áram. Ma ugye szerda volt, azaz már tegnap volt szerda, de és a nyertes, az aranyszínű fidget spinnerért a nyertes még eddig nem jelentkezett, ezért újra fogom húzni. Ezt a következő vlogba, azaz majd a holnap utániba, tehát holnapi nap fogom kisorsolni, ami ma van, és akkor majd a holnapi vlogba fog ez belekerülni, az új nyertesnek a neve. Nagyon sajnálom, hogy nem jelentkezett érte, de hát én úgy gondolom, hogy ez a fair, hogyha újra húzom. Úgyhogy nézzétek a holnapi vlogot is, mert abban benne lesz. Lehet, hogy te fogod megnyerni éppen. Köszönöm szépen, hogy néztétek a mai vlogot is, mint ahogy az összes többit.
Ha netán most látod először a vlogot, akkor arra szeretnélek kérni, hogy nézd meg néhány korábbi részt, és hogyha úgy döntöd, hogy ez neked tetszik, és szeretnéd követni, akkor iratkozz fel a csatornára. Viszont ha nem tetszik a vlog, akkor ne csak egy videó alapján döntsd el, hogy tetszik-e vagy nem, megkímélsz magadnak egy fölösleges kattintást. Találkozunk holnap. Sziasztok!